Nasze konie są bardziej wymagające. Prawda? No. Teraz widzę z tym. Vigyázz, válok meg, egyenesen megállok, mert rám figyel a ló, én vagyok a vezető. Nem bizonytalankodsz sem az elindulásban, sem a megállásban. Megállok. Akkor látja a ló, hogy van veled egy vezető. Elkezdjük a figyelmet arra, hogy van egy vezető mellett. Megvan a távolság, megvan a megfelelő távolság. Miért nem érdemes el? Eloszlásba kéne legyen. Egész lovarnál van eloszlás. A lovaknak egyenletes távolságra kell ilyenkor elhelyezkedni. És ügyelmes.